Dicsérjük Sion ékességét, aranyát a fénykövét. Halljuk nagy zengevényét, halálunk-e hajlékba lép. Ó, mi szép lesz ott még, halálunk-e hajlékba lép. Ó, mi szép lesz ott még, halálunk-e hajlékba lép. Dicsérjük a béke hazáját, lelkünk szép fehér öltönyét. A győzők dicső koronáját, halálunk-e hajlékba lép. Ó, mi szép lesz ott még, halálunk-e hajlékba lép. Ó, mi szép lesz ott még, halálunk-e hajlékba lép. Olvasni fogok egy Zsoltárt, amely arról szól, hogy milyen kegyelmes Istenünk van. A 103. számú Zsoltárból szeretnék olvasni egy néhány igeverset. A 103. számú Zsoltár a Dávidé. Áldjad én lelkem az Urat, és egész bensőm az ő szent nevét. Áldjad én lelkem az Urat, és el ne feledkezzél semmi jó téteményéről. Aki megbocsájtja minden bűnödet, meggyógyítja minden betegségedet, aki megváltja életedet a koporsótól, kegyelemmel és irgalmassággal koronáz meg téged, aki jóval tölti be te ékességedet, és megújul a te ifjúságod, mint a sasi. Igazságot cselekszik az Úr, és ítéletet minden elnyomottal, megismertette az ő utait Mózessel, Izrael fiaival az ő cselekedeteit. Könyörülő és irgalmas az Úr, késedelmes a haragra és nagy kegyelmű, nem fetődik minduntalan, és nem tartja meg haragját örökké, nem bűneink szerint cselekszik velünk, és nem fizet nékünk a mi álnokságaink szerint, mert amilyen magas az ég a földtől, olyan nagy az ő kegyelme az ötfélők iránt. Amilyen távol van a napkelet a napnyugattól, olyan messze veti el tőlünk a mi vétkeinket. Amilyen könyörülő az Atya a fiakhoz, olyan könyörülő az Úr az ötfélők iránt. Amen. Egy ilyen kegyelmes Istenünk van, úgy ahogy olvastuk, és Dávid is ezt tapasztalta, hogy övé a hódolat, a dicsőítés, őt illeti a hálaadás, azért, mert sokat cselekedett az ember fiaival. Sokat cselekedett mi velünk, akik itt vagyunk, és összegyűltünk azért, hogy magasztaljuk fel az ő nevét. Összegyűltünk azért, hogy emlékezzünk meg ezekről a határtalan dolgokról, amelyeket cselekedett velünk. Ugye valamiért magasztaljuk a mi Urunkat, valamiért dicsőítsük őt, aki olyan sokat tett érdekünkben, aki megváltotta a mi életünket a koporsótól, úgy olvastuk, aki tesz igazságot, és az ő igazsága az igazi igazság, aki irgalmas, késedelmes a haragra, aki annyi jóval betölt bennünket, és ezt mind megtapasztalta Dávid, és ezt mind valamennyien megtapasztaltuk. Hála legyen élete az Úrnak, amen. Kérek két testvért hangosan imádkozni, aztán következni fog az, amikor Szabó Jenő testvért megkérjük, hogy engedjen be minket itt egy szallag elvágással. Kérjük szépen. Többet akarok. Igen. Jó. Mindenki Isten országába térjen. Az igen, Isten országá fele akarunk mindannyian menni, és Jenő bácsi is ezt akarja. Mi mindannyian ezt akarjuk. Kérjük szépen. Mennyi atyánk, háladással vagyunk itt előtted. Köszönjük, hogy az Úr Jézus Krisztus nevében
vált lehetséges számunkra, akit elküldtél, hogy megments bennünket, hogy ő benne kiválasszál bennünket a magad számára. És köszönjük azt a kiváltságot, hogy így együtt lehetünk, mint a te élő házad, a te gyülekezeted. Köszönjük a kihívott eklézsiát, köszönjük a te szent szellemed által, amely beépített ebbe a gyülekezetbe. És köszönjük, hogy így alkothatjuk a te házadat. Ugyanakkor köszönjük ezt a földi házat is, hálaadással, amelybe összegyűlhet a te néped, és amely dicsőíthet és magasztalhat téged most ezért. És így állunk meg most előtted, hogy mindenért neked legyen dicsőség és a hála. És kérünk, hogy te áld meg a mai nap lefolyását, te áld meg a te igédet, az imádságokat, te áld meg az emlékezést, hogy az Úr Jézus Krisztus által vált lehetséges-e számunkra. És így áld meg az egész napot előtted, hálával a mi szívünkben. Minden a te dicsőségedre lehessen és a te néped épülésére. Az Úr Jézus nevében kérünk és adunk hálát ezért. Amen. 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 Doamne, Tatăl nostru, Tu care ești în ceruri și ești Tatăl Domnului, Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos, venim înaintea Ta astăzi să ne închinăm, să Te laudăm, să-ți mulțumim pentru răscumpărare, pentru iertarea păcatelor prin care ne-ai făcut parte, prin jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Și ne-ai deschis calea spre cer, ne-ai deschis ușa cerului, un locaș veșnic pe care l-ai pregătit pentru toți cei a cărora păcate le-ai iertat și le-ai primit. Doamne, îți mulțumim că îți aparținem Ție și ne-ai dăruit această zi ca să ne bucurăm și de un locaș pământesc, unde ne vom aduna de multe ori, Doamne, doar să-ți aducem Ție jertfă de laudă, de mulțumire și închinare. Te rugăm, Doamne, primește mulțumirea noastră, lauda noastră, închinarea noastră. Te rugăm să binecuvântezi această zi cu prezența Ta să umple această încăpere, să umple inimile noastre, ca să plecăm toți binecuvântați de Tine. Amin. Amen. Megkérjük a puvos zene ismerőket, a zene kíséretében fog megtörténni a bevonulás. Kérjük Jelővácsit is előjönni. Jelővácsit kérjük Nagy műszakban vagyok. Aha.
Rágyom el. Kettőbe. Jutna olyan. Én ha beszéltem fel, mondták alatt. De jó, de jó. Ez a fejemet ne vedd le, mert nincs hajam, azért van. Már le vagy véve. Pont a kopacomat meg. Szia! Hogy vagy? Jó vagyok, köszi. De ne gyúrolkodjunk oda, hogy maradjunk ki. Hát, nem kapok levegőt. A nagy terem, és a kicsi is ki van nyitva, mind a kettő? Igen.